Itt látható a kerítés mellett a cserjesor. Végig egészen a tujákig, ahonnan fagyar sövény kezdődik, ami végig megy a kerítés mellett egészen fönt, oldalról indulva egészen ott végig fölfelé, a terasz túloldalán jön vissza. Ez egy 300-350 négyzetméteres terület, befüvesített terület, ami eredetileg ilyen buckás göröngyös terület volt. A terasz körül virágágyás, fenyőkéreggel beszórva, hogy nehezebben gazosodjon, kevesebbet kelljen gyomlálni. És ez a terület eredetileg buckás, füves, kavicsos, göröngyös terület volt. Először ezt az egészet le kellett gyalulni géppel, aztán a felgyülemlő szemetet, itt közben két lonc látható, ami az apázarácsra fog felvinni, és szélvédettséget fog eredményezni itt a terasznak. Tehát ezt a területet, miután legyalult a bokket, utána el kellett vinni ezt rengeteg szemetet, és utána jött rá 10 centi föld, amibe bekerült a fűmag. Természetesen a füvesítés előtt az öntözőrendszernek a gödreit azt le kellett ásni a földbe, és utána a fűmaggal való bevetés és a trágyázás következett. Íme látható az öntözőrendszer működés közben. Összesen 3 kör van, 2 fúvókás kör, tehát amit így locsolnak, mint ezek a szúrófejek. Ezek a kertnek ezt a részét locsolják, és ott vannak még fönt a domboldal tetején további szúrófejek, amelyek a felső részt és a hátsó részt locsolják. Ezek különböző szögben beállíthatók, illetve ezen kívül látható még itt a csepegtető cső a tuják mellett, a sörény mellett, a kerítés mentén végig, és lefelé a cserjesor szintén öntözést kap. Ez az esőérzékelő, és ez 3 körrel ellátja ennek a területnek az öntözését.